mivel kezdjük a történetet. Jó. Sima pakkal, a Delta pakkal, vagy a Black Ice pakkal. Na melyikkel kezdjük, írjátok meg, én rátok bízom, skacok, jó? Én rátok bízom. Jó? Írjátok meg, aztán meglássuk, hogy elviszi a görcs minket, vagy nem. Jó? Black Ice, Bogdány, Márk, szia, üdvözöllek téged is. Nittanya, Black Ice, Melancholy, Black Ice. Jó van, skacok, ezt eldöntöttétek nagyon gyorsan. Na jó van, akkor nézzük a Black Ice. No. Pay. Jó, falusiasan, ahogy kell. Gyerünk, skacok, na nézzük. Duplikét. Na, hopp. Na. Be kellett volna tenni ilyen izgalmas zenét, nem? Na. Az idegek. Hát, drága kenyér. Ez aztán. Okés. Király. Na, ez az, amit nem nagyon fogunk használni, de nem baj. Nézzük a következőt. Várjatok, már nincs nekem itt ilyen zene. Keresek már ilyen zenét, hogy azért adjuk már meg az élvezetet ennek. Ha találok. Na jó, nem kell, nem szórakozunk vele. Na, nézzük a következőt akkor, skacok. Oh yeah. Na. Hát Aruni és Mozi örülhet. Más annyira nem biztos. Oksi. Fel is szereljük. Jól van. Én nem mondó vagyok, srácok, hogy akkor nyissuk ki először a sima alfa packet. Jó, ebből van 3. Zöld. Jaj. Jól van, oksi. Ezt se nagyon fogjuk használni, de... Na, Dokkának ez a headgear, ez szerintem... Szerintem ez egész jó. Nem? Na nézzük a kövit. Ez már kék, azért odafigyelj. Köszönöm, Erika, a feliratkozást. Szia, üdvözöllek. Na nézzük. Amúgy egyébként ez az uniform, ez nem rossz. Amúgy. Tehát ez az arany, fehér, ezzel azért el lehet azért vegyülni. Igaz, hogy a piros kupak nem kell a fejére, de nézzük. Na nézzük akkor a delta pakokat, skacok. Tój, na felkészültünk. Szia, Erik, szia, hogy vagy? Hogy vagytok? Mi újság van? Na, nézzük. Jó, duplikét. Nem baj, az még jó lehet. Nézzük a következőt. Azért 22 végig menni azért az úgy nem lesz feltétlenül lesz egyszerű. Na nézzük. Ez már legendary. Ez már nagyon sárgul, gyerekek, nagyon sárgul. Hű, apa.
azért ez nem rossz. Azért ez nem rossz. Igaz? Nézzük a kövit. Ez meg kék, na. Ja. Ho. Sárgán virágzik a... Na jól van, nézzük ezt akkor. Amúgy szerintem ez nem is annyira rossz. Mit mondtok? Azt az előzőt már kinyitottam, sokat szoktam használni az alanámon. Jaha, ja, ilyen ámon. John Marston, na az szomorú. Nézzük a következőt. Ez viszont kék. Szia Miklós, üdvözlök, szia, köszönöm szépen. Hát eddig vegyesek az érzések. Hát amúgy... Nem mondom azt, hogy én nagyon ellene vagyok azért a lilás színeknek. De ha megnézitek, akkor van egy ugyanilyen, vagy legalábbis hasonló univerzális festés. Várjál csak. Hol a Vigil? Itt a Vigil. Várjál csak. Ja, ez, aha. Itt van. Ez. Így. Hát, majdnem. Visszapakokhoz, jó? Na, az igen. Egyelőre valaki figyeltem, úgyhogy eddig hány duplikét volt? Egy, ugye? Na nézzük. Legendary. Na, legendary. Majdnem. Amúgy ez sem rossz. Azt kell, hogy mondjam. Durván majd 3000 órán van egyébként a Rainbow-ban. De szerintem, ha 30 percet összességében hoztam shotit, akkor sokat mondok. A kályhatsőre jó, nem? A Red Eyes, az amúgy jó, főleg, hogyha van hozzá mindenféle uniform, az úgy jó. Nekem van pont a Fuse, az full pirosban van, ilyen piros szürkés. És ahhoz azért egy piros Black Eyes azért az úgy. Jó, duplikét, ez a már a második. Nem baj. Caveira megvan, Red Black Eyes nem rossz. Caveirára? Mondjuk az jó, mert amúgy a Caveira is ugye a brazil, ugye zöld, és az nekem pont jó lesz, majd lehet, hogy felrakom. Ez se rossz amúgy. Igaz, hogy itt a színek nagyon nem pászolnak együtt, de amúgy
Úgy jó. Mondjuk ez a fegyver amúgy eleve. Úgy eleve nem annyira rossz. Aha. Aha. Epic még úgyse volt ma. Ákos, szia, szia. Aha. Na végre van Black Ice, ugye? Ez a harmadik, ugye? A harmadik volt egy red, egy green, ugye? Meg most ez. Capitao. Igen, igen, igen. Én szeretem úgy ezt az operátort. Főleg a izét. Oh my god. Oh my god. Annyi, hogy én annyira nem vagyok oda ezekért a csili-vili uniformokért egyébként, tehát annyira, nekem az annyi, ez most annyira nem jött be. Viszont, na viszont ő már tetszik. Két operátorom van, azt hiszem, égen-földön. Egyedül melyik nincsen meg? Hú, várj, melyik operátorom nincs meg? A Solid Snake, aha. De mindjárt meg lesz, ahogy látom. No, megvan az összes operátor szinte mindegyikből, és azt akartam mondani, hogy a finkára, meg a... Várjál csak, finka, Dokkaebi, meg... Hát szinte már nincs is ez a két karakter, amire abszolút nincsen szinte semmi. Semmi. Nézzük a következőt. Na. Figyeld meg, Black Ice. Na. Oh my god. Oh my god. Oh my god. A hurka töltő. A hurka töltőre. Na, jó, amúgy nem rossz. Nem rossz. A hurka töltőre a csankához. Nekem a tubarózsára. Jó van. Játszottunk tegnap előtt, vagy mikor? Urankedeztünk hárman. És hozta a srác rukkot. Azt mondja, hogy na, jól van. Azt mondja, vegyetek fel egy pizsamát. Nem a falusiak játszanak. Na, egy újabb Black Ice. Na. Na. Na, na, ez. Na, ez tetszik. Fel is szereljük. Na, ez tetszik. Ezt a Silver 5 apja. Silver 5. Szigorúan, hát Silver 5 persze, hát hol, mit gondoltok, hát. Volt régen amúgy egy jó csapatunk, és azért ott voltam Gold 1 is annak idején, de most már azért nagyon ritka az. Na nézzük. A vagina. Bocsánat. A vagia. Jó.
Nem hallottatok semmit, jó? De sorry, szereljük. Tia 1. Az komoly. Ilyen profi játékosok vannak? Hát én nem vagyok azért olyan profi, tehát azért úgy. Nem tudom, hogy amikor kezdtétek a... Igen. Tehát amikor kezdtétek a játékot, nem tudom ki mikor kezdte, én azért köszönöm szépen a feliratkozást, tehát régebben, nem is tudom, a játék megjelenését követő egy év volt talán, amikor elkezdtem vele játszani, vagy 2. Nem volt hozzá gépem amúgy, még nagyon-nagyon régen. És utána a srácok bevettek, na és akkor csak 2 operátor volt a best, a Leon, meg a Fuse. Ez a 2, és az összes többi karakter lassan tudta, mit kell csinálni. Tavaly. Hát az úgy még... Aha, ez is jó. Szerintem, ja. De ezt sem fogom felszerelni. Mondjuk Csibiből annyi van, mint a nyű. Nézzük a követ. Mondjuk azok, akik most kezdték a játékot, vagy nem olyan régen, ők nem annyira emlékezhetnek rá, mint azok, akik már a kezdetén játszottak a Rainbow-val, hogy azért régebben én azért visszasírom azokat az időket, amikor a Rainbow kijött meg amikor még ott ugye az FIB-sok voltak, meg ugye azt vártuk, hogy na melyik ország, melyik operátora fog jönni, akkor párba voltak az operátorok, tehát tök jó volt. Én azt nagyon adtam. Leon lekövette az embereket az ability-ével, arra emlékszem, szó szerint wallhack volt. Hát igen. Igen. Igen, és ezt akartam hogy mondani, mint amit a Melankól is ír, hogy viszont már rengeteg operátor, ha megnézzük az operátorokat, és utána folytatjuk a paknyitást, mert már nincs olyan sok. Tehát ha megnézitek az operátorokat, tehát ezek közül az operátorok közül egy csomónak semmi, de semmi értelme nincsen. Most, tehát a Jackal amennyire gyakorlatilag nem volt olyan meccs, ahova Jackát ne hoztak volna, és most meg már mi van? Most már ott van ugye a Demos, akkor ott a Grim, csak hogy néhányat ugye ezek közül mondjunk, akkor teljesen elveszítette az értékét például a Hibana. Tehát ugye a Hibana hát az kiütötte egy az egybe azért az ész. Jó, oké, hogy a Hibana olyan szempontból jó, hogy nem azonnal nyitja ki a Reinforce, mint ugye az ész, de ugye akkor teszem fel a kérdést, hogy ott van a Termite, na? Szóval, na, de tehát ezek elég érdekes dolgok. De lehet, hogy csak én látom egyébként rosszul is valaki örül ezeknek a karaktereknek. De na, például az Osa a legutóbbi szériából, akik jöttek operátorok, szerintem az Osa ezek közül ugye az elmúlt pár season, meg minden, szerintem az Osa volt ezek közül az egyik a legjobb. A Brava, hát én a Bravát nem hozom, nekem az nem, vagy csak én nem tudok vele játszani. Viszont a Denari, aki tud játszani a Denarival, vagy néz a YouTube-on videókat, hogy hogyan is miként tudja ezeket a lézereket összekötni, azért ott lehet vele nagyon jó meccseket vívni, meg megnyerni inkább. Kevés a recoil, medium damage, és nagyon jól lehet vele lövöldözni. Ezt kire értetted, vagy ezt kire mondtad? A Jackának van szerintem az 5. legjobb AR-je. Jó, igen, csak maga, én ugye a képesség azok, amik ugye... Bingo, köszönöm szépen a feliratkozást, sziasztok, hello mindenkinek, csatlakozóknak, mindenkinek, sziasztok. Nekem az örök best a bandit, és az is marad meg a Jéger. Hát igen, most a Jéger egy picit azért most már jobb lett, mint amilyen volt. De hát ugye tudjuk, hogy neked meg a bandit a best, ugye, mert az neked elit.
Már 3 fiókomat fullasztam ki. Jó. Nézzük tovább. De a szkopós sem annyira, mondjuk a Tubarao az sem rossz, csak ott viszont nagyon le tudod kötni ezt az operátort, hogyha éppenséggel helyhez vagy kötve. A Fenrir is jó, csak azért, mert én már vagy 5.-6. meccsen szívtam meg vele, meg a Solis is. Hát a védők, vagy a védők támadókban meg, hát itt meg igazából bármelyik. Na jó van, nézzük tovább. Jéger is elit. Ja, bocsánat, nem tudtam. Na, nézzük, van még 6. Délután fogok, mennyi az idő? Most van 2:30. 6 órakor fogom indítani a streamet, és akkor fogunk játszani. Meg, aki akar, jöhet. Meglátjátok, hogy milyen jól játszom. Amúgy, ezt felszerelhetem, mert... Na, meg itt van az Echo. Régebben játszottam sokat amúgy az Echo-val. Ő is viszonylag azért egy már feledésbe merült operátor, de... Szerintem még amúgy használható. Hat órakor, igen. Hát... Tehát vannak olyan skinek, amelyek egy picit szerintem soknak érződik. Meg lehet, hogy sok is. És ez a skin, ez a Beauty Blast szerintem ezek közé tartozik. Szerintem igen, játszhatunk majd, persze. Kék. Oh my god. Hát szerintem ezt hívják egyszerűnek és nagyszerűnek. Mit mondtok rá? Ez a kis pikkelyes, kis kamuflázs, festés, a kis, tényleg a kis egyszerű, de nagyszerű. Fel is szereljük. Például az S sem hozza már nagyon senki. Jó, mármint úgy, hogy ne ez hülyeség, mert azt szokták hozni, csak én nem nagyon hozom. Gyorsasága miatt szoktam néha, hogyha rassolni kell, de amúgy nem. Ez talán megvan, nincs? Nincs. Aha. Hát ez tényleg olyan, mint amire ráöntöttél volna a motorolajat, és kiraktad volna napra. Kb. De amúgy nekem tetszik. Nem tudom, hogy nektek tetszik-e, de szerintem ez is jó, hangulatos. Felszereljük, aztán úgyis majd leveszünk, hogy van, amíg van 2. Ezt is nagyon régen hoztam, mióta megkaptam a Black Ice-ot rá. Nekem csak az, aminek nincsen meg a Black Ice, többire megvan az összesen, az igen. Mondom, én nem tudom, hogy vagytok vele, de tényleg... Várjál, hogy nem akarok hülyeséget mondani. Várjatok csak. Finka. Na, tehát úgy... Finkának a fegyveréhez szinte semmi. Headgear, az szinte semmi. Az uniform az, hát van, de ezek mind ilyen eléggé ilyen ratyik. Ez a szürke, ez amúgy nem rossz. De most ez lesz a best. Ezzel azért jól le lehet azért úgy veszni. És így ennyi. Mondjuk nekem a narancsárga szín az amúgy bejön. És itt van a Twitch.
Na hát ezek a semmire nem való headgearek amúgy. Uniformból meg semmi. Negatív. Na jó van, nézzük, van még 2 pak. Nem, már csak egy. Finkára nekem megvan a Hexagonal Precision Legal. Na. Filléres kreditekből. Nézzük. Na nézzük az utolsót, srácok. Aztán lassan el is köszönünk. Megvan a 27 paknyitás, ezt majd szerintem... most egy picit a fiókot és a csatornát azt rá fogom építeni a Rainbow-ra. Illetve nem akarok ugyanúgy járni, mint hogy régebben jártam a korábbi csatornámmal, hogy ott volt Fortnite-tól kezdve minden, és így annyira nem volt meg az a célközönség, úgyhogy itt ezen a fiókon inkább a Rainbow-ra fogunk ráfeküdni. De lesz majd egy YouTube csatorna is, ami már készen van, csak nem tudok belépni. Úgyhogy azt majd meg, ez is oda majd fel fogom ezt tölteni. No, nézzük az utolsót. Köszönöm szépen a követést. John Marston, na te is kivártad, úgy látom, hogy feliratkozz vagy ne iratkozz fel. Én is így szoktam amúgy. Nézem, és... Ott a végére, skacok, a végére. A végére. Egy zöldet. Ezt lehet, hogy ez lesz a legszebb. Oh my god. Caveira chip. Caveira chip. Tegyétek fel a kezeteket, hogy kinek van meg a Caveira csel. Már durantom is fel. Igen, nem felejtem. Caveirával egyébként szeretek is játszani, meg úgy megy is vele.